Olaszországba, vagyis inkább Zalaegerszegre, a Decathlonba, mert Áginak nincs zoknia. Van, csak vastag. Van zoknia, de csak nyári. És mint láthatjátok, nyári idő van. A helyzet változatlan. Az idő csak rosszabb lett. Most már tényleg elindultunk. A térépát esünk. Ja, az idő az... Ez elég titkos. Most értünk át Szlovéniába. A világ legkeskenyebb útján. Nem is vészes. Tudod, mit kell mondani? Közben Zaba. nem is látszik a csúcsa, mert belevész a felhőbe. Milyen érzés Olaszországban lenni? Frenetikus. És milyen illat van? Paszta. Itália! Itália! Hol vagyunk? Parkoltunk. Nagyon jó helyet találtunk.